Isten, áld meg a magyart. Jó kedvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Balsors, akit régen tép, hozz rá vígesztendőt. Megbűnhötte már a nép a múltat, s jövendőt. Őseinket felhozát Kárpát szent bércére. Általad nyert szép hazát bendegúznak vére, s merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk Kunság mezein, ért kalászt lengettél, Tokaj szőlőveszein nektárt csepegtettél. Zászlunk gyakran plántálád vad török sáncára, s nyögte Mátyás bús hadát Bécsnek büszke vára. Haj! De bűneink miatt gyúlt harag kebledben, s elsújtád villámidat dörgő fellegedben. Most rabló mongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktűr rabigát vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkain ozmán vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmi ének. Hányszor támadt tenfiad szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt, magzatod hamvedre. Bújt az üldözött, s felé kard nyúl barlangjában. Szerte nézett, s nem lelé honnyát a hazában. Bércre hág és völgybe száll, bú, s kétség mellette. Vérözön lábainál, s lángtenger felette. Vár állott! Most kőhalom. Kedv s öröm röpkedtek. Halálhörgés, siralom zajlik már helyettek. S a szabadság nem virul a holtnak véréből, kínzó rabság könnye hull árvánk hű szeméből, szánd meg Isten a magyart, kit vészek hányának, nyújts feléje védőkar tengerén kínjának, balsors, akit régen tép, hozz rá vígesztendőt. Megbűnhötte már a nép a múltat, s jövendőt. Vannak házak, melyekbe mihelyt belépek, úgy érzek, mintha otthon volnék. Vannak ismét, még be sehogy sem tudom magam otthonosítani. Így vagyok a városokkal is. Eperjes azok egyike, hol az első pillanatban otthon voltam. Tudj Isten, olyan kedves város nekem ez az Eperjes. Csinos, szép, zajos, vidám, barátságos tekintetű. Olyan, mint egy életteljes fiatal menyecske. Hát még a tájéka. Magyarországban nem sok lehet. Kora reggelenként kikimentem a város keleti oldalán emelkedő táborhegyre. Innen néztem szét a vidékre, mely gyönyörködve mutogatta magát előttem. Tiszta időben északnyugatról magas bércek vállai fölött a Tátra hófedett csúcsa piroslott a nap első sugaraitól, mint valami borozó aggastyán király homloka. Egy kis órányira Eperjestül szomorodik sáros romja, Rákóczi egykori fészke. És eléri az ember a szepesi határt. És áll az egyik oldalon lejtős, s a másikon meredek roppant bérc tetején, honnan belát a gyönyörű szepes tündérvölgyébe. És ha az utazó költő, akkor fölkiált, mondván, nem. Semmit sem szól. Nem szólhat. Némán bámul. Ha pedig az utazó kritikus, akkor föllelkesül szívének 9/10 része, és azt mormogja fogai közt, meglehetős. De szeretnék csillag lenni az égen, Imrek falut kivilágítni szépen, megnézném, hogy kisétál a faluba, a babámmal kibeszél a kapuba. Megnézném, hogy kisétál a kapuba,
olyan bajba vagyok, soha ki nem szabadulok. Apa szújaszára fölfutott a fára, üresen maradt egy kislánynak a háza. Sírjál szép mennyasszony, most készülj búcsúzni anyától, apától, a fiatalságtól. Sem eső nem esik, sem felhő nem látszik, mégis az én orcám két oldalról állik. Istenem, kissé ködös reggel volt, mikor iglóról elindultam Rozsnyó felé. Vissza-vissza néztem a Kárpátokra, alig látszottak a homályban. Szinte nem tudtam, képzelete vagy való. Mint mikor emberekkel találkozunk, kiket álmunkban láttunk-e, vagy csak ugyan régi ismerőseinke, nem tudjuk. Végre eltűntek előlem, mert magas bércek határtalan fenyvesei közé jutottam. Az út Fülektől Losoncig sokkal mélyebben véste magát emlékezetembe, semhogy is elfeledtem volna. Ennél fogva most Rimaszombaton keresztül mentem Losoncra. Rimaszombat csinos kis város, de az a két roppant fogadó benne úgy veszi ki magát, hogy magyarosan szóljak, mint mikor a kisunoka fölteszi nagyfejű öregapja pápa szemét. A város alatt folyt a Rima vize. Losoncon egy hetet tölték. Dicsőséges eszemiszon világ volt. Egyéb iránt szellemi élvezetek nélkül sem szűkölködtem, mert Losoncon sok lelkes barátom és sok kedves leányka van. Azt híreszelték, alig értem oda, hogy házasodom, s hogy kit veszek el, mi rám nézve, igenis hízelgő volt, de mindazonáltal e hírt csak mendemondának vagyok kénytelen nyilatkoztatni. Losonc igen mulatságos kisváros, a deákság gyakran verekedik. S van itt egy úriember, ki ha az utcán mutatkozik, az egész város gyerkőcei fütyölni kezdenek. E hajborzasztó zene kíséri út utcából utcába. Az egész história, ha jól értesültem, ez. Az említett úriember több gyönyörűséget lel a borban, mint a vízben. Egyszer midőn volna ilyetén berúgott állapotban megállott közel egy kutyához, s azt füttyeivel csalogatta maga után. De a kutya meg sem mozdult, mert hiányában vala a mozdulás egy mellőzhetetlen kellékének, az életnek. Vasvári! Thank you.
a Duna. A nagy, fenséges folyaműs. A magyar síklapájon ezerölnyi mederben halad méltóságos csenddel, partjain a belehajló fűzfákkal enyeleg, kilátogat a szép, virágos mezőkre, s csendesen keleplő malmokkal beszélget. Ez ősz óriás olykor szilajhőssé ifjul, hullámai szökelnek a sziklás meder felett, egy-egy roppant bérc tömegül ki néhol medre közepébe, mint valami rémoltár, melyet fenséges haraggal ostromol, rázúdulva elől, s mély forgatagokat örvényítve mögötte, feneketlen árkot vájva a sziklamederben, s aztán csattogva, zúgva rohan alá. Néhol már legyőzte az útját álló torlaszt, s a széttört sziklákon keresztül omlik tajtékozva, másút megtorlik a kanyarodó szoros bérc falánál, s a ráhajló szikla alá ássa magát örök habjaival. Másút elhordja a kikezdett szigetet bokraival, erdőivel, kunyhúival együtt, s letörli alakjaikat a térképről. De néhol szigeteket rak le a legyőzhetetlen sziklák mögé új földalkotásokat. Azokat benövi a vadfa és bokor. Azok nem tartoznak semmi államhoz, sem magyarhoz, sem törökhöz, sem szerbhez. A senki országa az. Adót nem fizető, urat nem ismerő, világon kívüleső, meg nem nevezett föld.
Amiként különb-külön tájakról és tartományokból jönnek vendégek, úgy különb-külön nyelvet és szokást, különb-külön példát és fegyvert hoznak magukkal. S mindez az országot díszíti, az udvar fényét emeli, s a külföldieket a pöffeszkedéstől elrettenti. Mert az egynyelvű és egyszokású ország gyenge és esendő. A török hódítás eredményeképpen óriási létszámvesztés és térvesztés éri a magyarságot, mely együtt jár a nem magyar elemek térnyerésével. Szlovák, német, román, szláv, ruszin népesség telepedik le a folyóvölgyi magyar falvakba, melyek a háborús évszázadok pusztításainak csomópontjai voltak. Azon népek költöznek a magyarság élettereire, melyeknek van folyamatos utánpótlása a Kárpátokon túlról. A déliek, bunyevácok, szerbek például folyamatosan felfelé tartanak. E spontán népvándorláson túl fontos szerepe van a szervezett telepítéseknek. Bécs főleg katolikus németeket telepít az elnéptelenedett területekre, ahol előre felépített, szerszámokkal felszerelt falvak várják őket. A vándormozgalmak hosszú távú következményekkel járnak. Az ország nem pusztán több nemzetiségűvé, hanem kevert nemzetiségűvé vált. A betelepülők közül némelyek szívökben s nyelvökben annyira megmagyarasodtak, hogy egyedül nevük mutatja, hogy nem törzsökös magyarok. Thank you.
Hienk Sándor bajmoki segédjegyző egy 1859-es összeírásban a következőket írja. A vizsgálódó emberi szemnek sokféle karakterű ember megfigyelésére nyílik alkalma. A magyar vendég szerető, udvarias az idegenekkel, azonban nagy a baj, ha felingerlik. Akkor nem kíméli az életét sem. Szívesen verekszik. Akkor van elemében, ha megiszik egy pohár bort. Munka közben mértékletes, szívesen iszik társaságban, ahol többnyire egyikük fizeti a csehet. Különösen kedveli a magyar népzenét, a fantáziadúsan játszó cigányokat. Gyakran melankólikusan ülve hallgatja őket. Gondolatai máshol járnak. Ha a zene vidám számba megy át felébred álmodozásából, a székről felkelve táncol, énekel. A németeket nagyon utálja. Ha magyarok és németek egyfogadóban isznak, biztosan lehet verekedéssel számolni. A dalmaták, bunyevácok és magyarok sok szempontból hasonlóak, azzal a különbséggel, hogy az előbbi nem kedveli a cigányzenét. A dalmaták szívesen vonulnak dudaszóval, amelyhez a nótát maguk éneklik. Ivásban túlteszik a magyart. A lányok tiszták és elegánsak, arannyal díszített selyemben járnak. A német nagyon szorgalmas. Fiatal korában civakodó, senkit nem hagy nyugton. Azonban a korral megkomolyodik, és a közmondás valóban beigazolódik. Csak 40 év után tér észre a sváb. Legszívesebben fúvós zenét hallgat. A zsidó mindenhol ugyanaz. Jobban simul a fajtájához. Cigányok kevesen vannak. Leginkább a zenéjük nyújtotta finom érzékkel tűnnek ki. Egyébként furfangosak és álnokok. Gde si bilo jare moje, gde si bilo dušo more, gde si bilo jare moje. Planinu gazdo moje, u planinu dušo more, u planinu gazdo moje. Koj te čuva jare moje, koj te čuva dušo more, koj te čuva jare moje. Svi čobani gazdo moje, svi čobani dušo more, svi čobani planinari. Thank you.
Ez a nagy titok, amit csak két ember tudott meg teljesen, amelynek a csodálatos kanyargása fenn a tokai hegyek között való sietős rohanása, s lenn az Alföldön lassú örvénylése csak két lélekben revelálódott meg úgy, ahogyan igazán igazság. A Petőfi Sándoréban és a Vásárhelyi Páléban. De Petőfi leírása örök kincs, szakadatlan gyönyörűség, míg a Vásárhelyi Pál meglátását csak sirathatjuk, mert elveszett örökre. Mit nekem te, Zordon Kárpátoknak, fenyvesekkel vadregényes tája, tán csodállak! Ám de nem szeretlek, és képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenne az Alföld tengersík vidékén. Ott vagyok hon, ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rúnák végtelenjét látom. Fölrepülök ekkor gondolatban, túl a földön, felhők közelébe is, mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló róna képe. Déli bábos ég alatt kolompol kiskunságnak száz kövér gulyája. Deleléskor, hosszú gémű kútnál széles vájú kettősága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, s pattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágyölében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Oda járnak szomszéd nádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a nád a széltől meglebben. A tanyákon túl, a puszta mélyén áll magányos, dőlt kéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok kecskemétre menvén a vásárra. A csárdánál törpe nyárfa erdő sárgul a királydinnyés homokban. Odafészkel a visító vércse. Gyermekektől nem háborgatottan. Ott tenyészik a bús árvajányhaj, s kék virága a szamár kenyérnek. Hűs tövéhez déli nap hevében megpihenni tarka gyíkok térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsfák orma, néz, s megettük, mint halvány ködoszlop, egy-egy város templomának tornya. Szép vagy, Alföld. Legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm. Itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél. Itt domborodjék a sír is fölöttem. Gyárda!
liturg József, aki fiatalkorában a Vaza gyalogezred tisztjeként cigány katonáitól megtanulta a cigány nyelvet, 1888-ban a következőket írja róluk. Kenyerüket az alábbi módon szerzik. Közönség mulattatásával, kézműiparral, jóslással, varázslással, kuruzslással, koldulással, lopással, zsebmetszéssel. A cigányok ősi foglalkozása volt a zenélés. Európában átvették azokat a hangszereket, melyeket ők maguk is el tudtak készíteni. Ilyen hangszerek a hegedű és rokonai. Hangszerek javításával is foglalkoztak. Anyagilag azok a zenészek kerültek jobb sorba, akiknek állandó muzsikálási lehetőségeik voltak. Ki is alakult Magyarországon egy sehol másutt így nem található szórakoztató zenei stílus, amelyet egyes muzsikusok művészi módon művelnek generációkon át. A csengőöntő cigányok csengőt, fokost, juhászkampót, pipaszurkálót, dohányfűzőt öntöttek, készítettek. A köszörűs a felszerelésével végigjárta az utcákat, majd a szomszéd falvakat is. Hangos szóval kiáltozta végig az utcán. Itt a köszörűs kést, ollót, bártot, baltát köszörülünk. A cigányok egy része, akik máshoz nem értettek, az egyik legnehezebb fizikai munkát vállalták. A vályogvetést. Ez a munka nyáron igen sok családban biztosította a megélhetést, mert itt azonnal fizették a munkát, és a vályogvető napi ételt is kapott. A cigányasszonyok kereseti forrása a jóslás volt a házaknál végzett alkalmi munka mellett. A jóslás természetesen és varázslatos módon történt. A betegek gyógyítása füvekkel, különböző növényi főzetekkel, teákkal. Saját betegeik gyógyításához is gyógynövényeket használtak. Ez a gyógyító tudomány aztán generációról generációra szállt át. Hogy a beteg jobban higgyen a szeret gyógyító erejében, különböző varázsszövegek mondása is szükségessé vált. Ke buroságo, tata na mátyuka desi. Ka desi go dila. Yo e ke tata ya bate mátyue, ke na mlaku te kere shuka. Te queres chugar Come on.
itt vagyok végre az ígéret földjén, Szatmárban. 5. napja, hogy ideértem, folyóhú 13-án indultam Beregszászról oly rossz lovakon, amilyeneken még nem jártam idei utamban. Badalú mellett Bereg és Szatmár megye közt jöttem át a Tiszán, a szép Tiszán. Úgy szeretem e folyót, talán azért, mert tetőtől talpig magyar. Hazánkban születik és hazánkban hal meg. És éppen az Alföldön vándorol keresztül, az én kedves Alföldemen. Badalóval csak nem szemközt fekszik innen a Tiszán, tulajdonképpen túl a Tiszán, Cseke. És a csekei temetőben Kölcsey Ferenc. Tavaly ősszel egy pár hétig laktam itt, s meglátogattam a szent sírt, melyben a legnemesebb szívek egyike honvad. Halmánál nincs kőszobor, még csak fejfa sincs, melyre neve volna fölírva. De nincs is rá szükség, mert az odalépő vándornak szívdobogása megmondja, ki van ott eltemetve. Csendes a táj, a városok, a nagyvilág zaja nem hangzik idáig. A nagy férfi sírja körül csak a szellő rezgeti a tövisbokrokat. A tövisbokrok virágain vadméhek dongnak, s távol az andalgó Tisza halkan mormogja dalát, hogy a koporsónak álmát meg ne zavarja.
áldott legyen az a föld és az a nép, ahol ekkora együttérzés nyilatkozik meg az ősi hagyomány iránt. A magyarságnak legrégibb, leggyökeresebb és a folklór szempontjából legértékesebb része majdnem kivétel nélkül az elszakított területen él. Ezek között Erdély, mint nyelvi, népköltészeti és népművészeti régiségeink kincsesháza régtől fogva első helyen áll. Erdély földrajzilag és történelmileg is ennek következtében néprajzilag is meglehetősen egységes terület, amely viszont markáns belső differenciáltsággal rendelkezik az ismert táji, rendi és etnikai tagoltság miatt. A mai Erdély társadalmi képét három külön mezőre tagolja a három történetileg kialakult és mai sajátos nemzet arc: a magyar, a német és a román. A társadalmi kép tehát egyáltalában nem egységes. Az alkotó tényezők, ha a történelmi alakulások rendjén és a létfenntartás parancsára így vagy úgy össze is kapcsolódtak, néha együtt, máskor egymással szemben folytatva küzdelmeiket, mégis kétségtelen, hogy a társadalmi életben jellegzetes, külön életformákat és ezekben egyéni színeket hoztak létre. Beszélünk ugyanis nem jogosulatlanul erdélyi lélekről, szellemről, mely az egyes nemzeti sajátosságokon felül emelkedő egységet jelent, azonban ehhez az egységhez is tulajdonképpen azok a sajátos vonások jutnak, melyek az Erdélyben élő népeket egyben másban megkülönböztetik azoktól a nemzetektől, melyekhez vér, tradíció, műveltség szempontjából tartoznak, tehát a magyar, német és román anyaországi népiségtől. Erdély társadalmában az egyes nemzeti tömbök külön-külön állanak és élnek. Erdélyben ma is erős a történelem, a hagyomány. Ma is legélőbb társadalmi összetartó és alakító tényezők az egyházak, melyek mindazt őrzik, ami a múltban érték volt, a jelenben erőforrás és a jövendőre nézve biztosíték. Erdély népeinek a társadalmi életformák és keretek alatt és felett mégis van egy közös és egyforma jellemző vonása, s ez az erdélyi szülőföld, a hazai táj oldhatatlan szeretete.
nyerje meg az Isten a te szívedet. A borostyán a brukéket virágzni, az én babám még bemost házasulni. Élje babám a te lakodalmadba, táncoltasd meg vőlegényi gondba. Élje babám Csángók távol a magyarságtól, idegen nyelvi környezetben élnek, kisebb falvakban, szórványtelepüléseken elszakadva a székelységtől. Megőrizték nyelvüket, és a románoktól eltérően katolikus vallásúak. Ez a fajta elhatárolódás is magyarázza, hogy nyelvükben, szokásaikban elkülönülnek a magyarországi magyaroktól, palócoktól és a székelyektől. Mivel különböző csoportjai 2-3, sőt 500 vagy annál is több esztendeje a Kárpátok által elszigetelve, idegen nyelvi, vallási, etnikai környezetben élnek, a magyar művelődés történet olyan kövületeivé, archaikus rétegeinek őrzőivé váltak, ami rendkívül értékessé teszi ezt a népcsoportunkat. Beszédük több évszázados szavakat és nyelvtani szerkezeteket őriz. Népdalaik, balladáik, keserveseik, népzenénk legrégebbi, általunk már szinte elfeledett változatait idézik. Hiedelemviláguk, népszokásaik, viseletük, gazdálkodásuk, építkezésük mind-mind azt az állapotot mutatja, ami az egész magyarságra jellemző volt 2-3 vagy éppen 5-6 évszázada. A magyarság tegnapi, tegnap előtti képével találkozhatunk, ha közöttük járunk. A magyarul beszélő csángók nyelve leginkább a nyelvújítás előtti 18. századi magyar nyelvhez hasonlít. Okleveleink szólalnak meg tehát a moldvai csángók ajkán, régen elfeledett magyar szavak kelnek életre. A csángók eredetére, közös származásukra történelmileg igazolt egyértelmű választ nem találunk. A csángó kérdésben akkor járunk a legközelebb a valósághoz, ha azt mondjuk nem eredetük, származásuk, hanem kulturális örökségük az, ami közös, amit az anyaországból kiszakadva is megőriztek, és őriznek ma is. Hol vagytok, magyarok, tündöklő csillaga, valahol es vagytok, nemzetünk is tápja. Virágos kert vala, régen Pannonjában, ki te szűz Mária, híven öntöz vala. Ó, kertnek kertésze, István király vala, árva magyaroknak, választott ez napja. Reménységünk benned, vagyis Máriában, mi magyar nemzetünk nagy pátrónájában.
A székely ember középtermetű, erős csontú, izmos, karcsú nép. Szorgalmas, értelmes, ügyes, utánozhatatlan művész tehetség, emellett erős, mint az a sziklaláncolat, mely festői szép völgyeit köríti. A hajnal már nem találja ágyában, munkája hajnallal kezdődik. Itt meredek hegyoldalon, elképzelhetetlen fáradtsággal szántja silány földjét, verseny dolgozva barmaival. Ott, távol övéitől, távol házától, falujától, havasi erdők útvesztőiben legelteti állatait. Nyugvó helye a zöld pázsit, takarója az égboltozat. Amott tutajfát vág, meszet éget, fát vág, csúsztat, úsztat, deszkát fűrészel, fát, borvizet szállít, kezének munkájával kereskedik, házal, s mindezt azért, hogy megtarthassa szerzett vagy őseitől örökölt egy-két holdas birtokát, fenntarthassa házát, fizethesse adóját, s megszerezze szegényes roskenyerét, puliszkáját. A sok akadály, mivel megküzdeni kénytelen, testi és lelki tehetségét nagy mértékben kifejlesztette. Élénk felfogásúvá, éles elméjűvé és okossá tették, mint az örmény, vagy mint a zsidó, a széke is saját előnyére tudja fordítani az életnek minden viszonyát és helyzetét. A székely senkitől sem fél, csak az Istentől. Senkiben sem bízik, csak az Istenben és önmagában. Érdekeinek maga az őrizője, gondozója, jussának maga a védelmezője. Ingerlékeny, könnyen föllobbanó természet, de haragja olyan, mint a nyári vihar. Hirtelen lecsap, félelmesen dühöng, azután amilyen gyorsan támad, éppen olyan gyorsan lecsendesedik. A harag, ha csak nem életbevágó dolog volt az okozója, semmi nyomot nem hagy becsületes jó szívében. A székely vidám, mint a hegyről lesiető patak, mulatni vágyó, s a mértéken túl vendégszerető nép. Ajkán kellemesen csendül meg a sajátos kiejtés zamatos magyar nyelv. Minden székely azt a nyelvet tartja az igazi magyar nyelvnek. Egy magyar asszonyságot Budapestről sorsa közéjök vetett. Pár évet töltött ott, s mikor visszakészült szülőföldére, körülvették. Miért menjen el, mondták, mikor már úgy megszerettük. Olyan jól megtanult már nálunk magyarul. Az eféle gőg csupán egyetlen formában erőforrás. Nem kifelé, hanem befelé. Ha az ember önmagát senkinél a világon kisebbnek nem tartja. Thank you.
a világ dolgait igazítjátok. Adjátok vissza a hegyeimet! Ne mondjátok, hogy keressek magamnak máshol helyet a világban, mert nincs ennek a világnak helye, mely az enyém volna, azon az egyen kívül! Ne mondjátok, hogy befogadtok ebbe vagy abba az országba, mert nincsen azokban az országokban semmi keresnivalóm. Ne mondjátok, hogy lelek magamnak hegyet a Cordillerákban vagy a Sierra Nevadán, mert a más hegyei azok nem az enyimek. Az én számomra nincs szépségük és nincs békességük azoknak a hegyeknek. Adjátok vissza az én hegyeimet! És azt sem mondjátok, hogy nem én vagyok az egyetlen, akinek ez a sorsa, mert milliók váltak földön futókká játékaitok során, és én csak egy vagyok a milliók közül. Számomra nem vigasztalás, hogy millióknak fáj ugyanaz, ami nekem. Magamnak fáj, ami bennem fáj. Adjátok vissza a hegyeimet! Urak! Én alázatosan elhiszem, hogy nagyok vagytok és hatalmasok. Hogy kisújjatok egyetlen mozdulatára, milliók halnak meg. Országok cserélnek gazdát is. Földrészek süllyednek el a tengerek mélységeibe. De mindezeken túl hinni szeretném azt is, hogy tisztelitek az igazságot és a törvényt, amit Isten a világnak adott. És a szívetekben jó szándék szűri át még a kisújjatok mozdulatát is. De mindez csak akkor hihetem el, ha eltörlitek a rontást, ami játékaitok nyomán erre a világra rászabadult, és visszaadjátok a hegyeimet. Mind együtt vagytok felelősek ezért a rettenetes játékért, valamennyien. Kik a világ dolgait intéztétek határokon, drótsövényeken és világrészeken innen és túl. Bevallom őszintén. Engem nem érdekel sem a politikátok, sem a világnézeti kérdéseitek, sem nagyszabású terveitek, melyekkel az embermilliók sorsát rendezni kívánjátok. Nem érdekelnek az embermilliók sem. Egy érdekel csupán. Adjátok vissza a hegyeimet!